Sziasztok gyerekek! Ma Kányándi Sándor fenyőmeséjét hallgathatjátok. Élt a Hargita oldalában egy magányos fenyő. Senki sem lakott a közelében. Az erdő, de még a legkisebb bokor is olyan messzire volt tőle, hogy még a kiáltását sem hallották volna meg, nemhogy a sóhajtásait. Ezért aztán nem is kiáltozott, nem is sóhajtozott. Még a nyári viharok, villámok s a farkasordító telek idején sem. Pedig annyit sanyargatták, hogy ez még embernek is sok lett volna. Elfásult egészen a nagy egyedülvalóságban. Egyetlen öröme volt, ha nyaranta egy-egy arra legelészi juhnyáj bújta meg az árnyékát a nagy melegben. Vagy éppen maga a juhász heveredett alája furuljázgatni, tarisznyát bontani. Olyankor még sóhajtott is egyet-egyet, inkább csak figyelmességből a szép nótáért, s hogy az árnyékot a sóhajával frissebbé tegye. Hanem a nyáron olyat ért, amilyet még soha. Vidám kirándulók egy egész iskola telepedett alája. Azóta nincs nyugta a fenyőnek. Egyre sóhajtozik, s mindegyre letekint a völgy felé, amelyre a kirándulók alóla elvonultak. S mint valami kincseket nézi az alatta maradt üres konzervdobozokat. Mit nem adnék, ha még egyszer közöttük állhatnék, sóhajtott el bánatát egy véletlenül ráröppent rigónak. A rigó egyet-kettőt füttyentett köszönetképpen, aztán tovaszált arra, amerre a kirándulóknak nyoma veszett. Hogy mit intézhetett a kis rigó, mit nem, nem tudhatjuk. Jöttek az őszi ködök, esők, havas esők. A fenyő, ha lehetett, még inkább magába fásult. A szelek még a konzervdobozokat, utolsó emlékeit is ellopkodták. Már a földre se nézett többet. Akárhogy tépdesték a viharok, aludt. Már arról se vett tudomást, hogy hatalmas havával megjött a tél. Tőle jöhetett is, mehetett is. De egyszer csak megrázta magát. Azt hitte álmodik, pedig nem álmodott. Hatalmas zsivajra, énekszóra ébredt. Egy nagy udvaron találta magát. Minden ága fel volt cicomázva, és minden megmaradt dobozába, mintha egy-egy csillag költözött volna. Azóta is ott áll az iskola udvarán. Bánja is ő, hogy ez ünnep a vigalom teltével ágait lecsapdosták. Lomb helyett szárnya nőtt. Zászló csattog, lobog rajta, s vidám énekszó köszönti minden reggel.